kérem, fogadják szeretettel az óvodások pásztorjátékát. Kis karácsony, nagy karácsony, kis ünnep már a karácsony, a kis ünnep már ide vére, hadd legyen meg melegében. Ma karácsony napja van, pásztorok, menjünk be a faluba. Jó van, hogy menjünk. De ki vigyáz a bárányokra? Hát az én őse lányom, őse, hol van, gyere gyorsan. Önköstvelő zsekednek kéne, garasd be bogja sejecskébe, majd itt találjuk rá, mindjárt visszatérünk már. Maradok édesapám, vigyáztok a báránykámra. Kulkát kapnak, nekem is hozzanak? Hozzunk, őse, hozzunk. Kis karácsony, nagy karácsony, van-e kolbász a padláson? Ha nincs kolbász a padláson, nem ér semmit a karácsony. Jó napot, gazdulam, gazdasszonyom! Hurka kolbász szalonna, pásztoroknak jó volna, a gazdasszony adna, a gazdasszony adna. Tessék, pásztorok, itt van a jó hurka kolbász szalonna. Gazdulam, mozduljon már, hol az a ura? Hogy találtak meg a boromat? A hajnali harang szól, a kilingarangolja, hirdegeti, hogy